Béres Szilárd vagyok, és Horváth Péter kollégámmal beszélgettünk a Google Stúdióról. Ezt azt tegyük rendbe, Peti, hogy ez a Google Stúdió nem adott a stúdió, ugye? Nem, mi most a Google Creative Studio-ról beszélünk. Könnyű összekeverni, a Google keresési találatai is összeszokták, de mi most a dinamikus kreatívokat szeretnénk kezelni, és nem az adatainkat. Azt mondom, hogy feedek, van-e rá pro gondolat? Van hát, a feed kezelés az egyik legjobb része a Google Creative Studio-nak. Egyrészt szinte korlátlan 700 000 sor hosszúságú kreatív feedeket tud kezelni. Ebben, hogyha rengeteg termékünk, nyelvi mutációnk, közönségünk is van, akkor se tudunk gyakorlatban nagy eséllyel kifutni a lehetőségeinkből. Emellett ezeket a feedeket egy Google Sheetben tudjuk kezelni, API-val automatán frissen tartani, tehát nincsen szükségünk emberi beavatkozásra ahhoz, hogyha megváltozik egy termékünknek egy adata, vagy hogyha egy új verzió bekerül, ezeket mind le tudjuk távolból automatán kezelni. Azt mondod, hogy Google AdText integráció. Erről van valami pro ötleted a Google Studio-val kapcsolatban? Ugye tudjuk, hogy a Google nem egy garázscég, rengeteg technológiai eszközt fejlesztettek már ki. Ebben van AdServer, Programmatic vagy DSP, a PPC, ez a Google Ads, és egyébként a weboldal látogatók adatait is lehet követni a Floodlight-tegeken keresztül, és ezek mind natívan támogatottak a Google Creative Studio-ban. Ezeket az eszközöket mind lehet használni arra, hogy input legyen a célzásokhoz, a kreatív verziókhoz, illetve ezeken a rendszereken keresztül szolgáljuk ki a dinamikus verzióinkat. A meglévő technológiai megoldásokat, amiket a weboldalnál és egyéb marketing kampányaikban használ egy ügyfelünk, az már mind integrálható egy dinamikus kampányba, és akkor nem nulláról kell kezdenünk az építkezést. A célzásokkal kapcsolatosan a Google Studio milyen előnyöket tud? Itt, amit mi a legjobban kedvelünk, az az, hogy mennyire részletesen lehet a szabályokat alkotni, és mennyire részletesen tudunk hozzányúlni ahhoz, hogy egy kreatív verzió milyen döntési fa alapján kerül kiszolgálásra. A különböző forrásokból be lehet emelni, például a DV360-ból Line Item ID-t, a CM-ből Dynamic Targeting Key, vagy a weboldalról egy Floodlight taget, és ezeknek az egymáshoz való viszonyát, ezeket teljesen testre lehet szabni, bármilyen részletességű és bonyolultságú döntési fát fel tudunk építeni, és több szinten vezérelve tudjuk kiszolgálni a dinamikus verziókat. Mi a viszonya a Google Studio-nak a riportolási lehetőségekkel? Ez az egyik legerősebb oldala a Creative Studio-nak a többi hasonló DCO rendszerhez képest. Egyrészt lehet reporting label-öket felvenni, ebben valamilyen beszédes nevet szoktunk alkotni, ami utána visszakövethető, hogy melyik kreatív verzió az ténylegesen mit tartalmazott. Ezen kívül pedig képes úgynevezett reporting dimension kezelésére, ahol egyes vagy vizuálisan megjelenő elemeket, vagy pedig olyan tartalmi leíró értékeket tudunk egymással versenyeztetni és összehasonlítani, amik a kreatív verziókat definiálják. Tehát meg tudjuk nézni, hogy a kiskutyás vagy a kiscicás bannerek futottak jobban, esetleg a prospecting vagy a retargetingesek, és ez később utána a optimalizási lehetőségeknél nagyon sokat támogatja a kampánymenedzsereket. Mikor előny a webdesigner és a Google Studio integrációja? Nagyon sok ügyfelünk használ Google Web Designert, kreatív ügynökségek, média ügynökségek, amik alapból támogatott a Google Creative Studio-ban, tehát bármilyen plusz munka nélkül ezek integrálhatóak. Itt a mi szerepünk akkor jön be, hogyha dinamikus változók, dinamikus tartalmak kerülnek a kreatívokba, és akkor a programozói támogatással meg tudjuk azt csinálni, hogy bármilyen hosszú szöveggel, bármilyen képmérettel, ezután jól is nézzen ki kiszolgáláskor. Köszönöm szépen. Szia! Köszönöm szépen, sziasztok!